Sziasztok! Tárcsázunk! Van Félix. Nagy-nagyba itt a tárcsázás, közben szedik itt a vállát. Felfele a földről. Most jön még egy fent varió. Már itt is van. Figyeljétek, gyerekek! Ez a legkisebb fent. Ez is fent varió. Most jön. Ezt nézzétek, 10 hektáros tábla. 3-4 hektáros lett vágva. Hát milyen nedves a talaj. Fent varió 930. 300 lóerős gép. Szép traktor. Nincs jön a kicsi is, ne? Na, sziasztok, gyerekek, meg később bejelentkezek.